Érezz egyre több és több fényt magadban. Ez a módja, hogy közelebb juss az eredeti forráshoz. Érezz egyre több és több fényt magadban. Mindannyiszor, ha lehunyod a szemedet, lásd azt, hogy fény árasztja el az egész lényedet. Eleinte csak képzeled majd, de a képzelet nagyon kreatív. Tehát képzelj el egy lángot a szív közelében, és képzeld azt, hogy tele vagy fénnyel. Szüntelenül növeld azt a fényt, szinte szédítővé válik. És nem csak te fogod érezni, mások is érezni kezdik majd. Mindannyiszor, ha közel vagy hozzájuk, érezni kezdik, mert vibrál. Ez mindenkinek vele született joga, de kifejezésre kell juttatnod az igényed iránta. Ez olyan kincs, amelyre senki sem tart igényt. Ha nem tartasz rá igényt, halott marad, eltemetve a föld alatt. Amint magadnak követeled, a saját belső lényedet követeled. Ezért mindannyiszor, ha fényt látsz, érezz mély tiszteletet. Még az egészen közönséges dolgoknál is. Ég a lámpa, és te mély tiszteletet érzel, csodálatot. Csak figyeld az éjszaka csillagait, és érezz kapcsolatot velük. Reggel felkel a nap. Figyeld és engedd, hogy felkeljen vele a belső napod. Mindannyiszor, ha fényt látsz, azonnal próbálj meg kapcsolatot teremteni vele, és hamarosan képes leszel rá.